Turbék. Motherfuckers. Szerkesztőségre való utalás. Pipa! Mi hiányzik még? Megvan. Intro! Sziasztok! KVCC X VIP Energy Drink Collection videó teszt. A mai tesztalany egy vadász, és hát nem ő vadászott le engem, hanem én vadásztam le őt, nagyon jó hajrommal, Matyival. Csá Matyi! Neki köszönhetően itt van nektek tesztalanyként a Hunter Energy Drink. Fekete az egész doboz, slim, tehát vékony. Hunter felirat, illetve egy ilyen, hát állat futkározik innentől idáig. Jó, idáig. 250 ml és 32 mg per 100 ml koffein tartalom van taurin nélkül. Van rajta magyar felirat, angol, német, román, szlovák, horvát, és az utolsó feliratot nem tudom beazonosítani. Van rajta QR kód, vagy a Hunternek az oldalára, vagy pedig a forgalmazó oldalára, ami az Alföld Tabak Kft. Nagykőrös, Magyarországon. Nézzük meg, mit tud nekem mutatni ez a kis vadász. Aranyszabály, hogyha véletlenül valaki felrázza az energiát, vagy ti véletlenül felrázzátok, akkor ajánlott megkopintani a tetejét. Minimum, maximum 10 alkalommal, várni vele egy nagyon pici időt, utána pedig meg lehet bontani. És még valami, ha kinyitjátok, akkor úgy nyissátok ki, ajánlott, hogy ne a teljes nyissátok ki, na basszus, nekem úgy sikerült, hanem úgy nyissátok ki mindig, egy gyűjtőtársam mutatta, csak félé legyen kinyitva. Így, hogyha véletlenül nagy huppanás történik, akkor nem fut ki maga az energiaital, maximum egy nagyon pici, az is ide a külső peremére. Őrpohár. Ja. A színre az a szokásos aranybarnás szín. Illatra ugyanaz a, hát megszokott tutti fruttis illat. Hát ízét tekintve elég érdekes, ugyanis nem ez a sablonos tutti frutti érződött a számon, amikor ugye ittam, hanem ennél egy minimálisat, hát édesebb ízt éreztem. Utóíze nem nagyon volt most, ahogy ugye nyertem le például, de tényleg nagyon-nagyon ajánlom. 130 forint egy ilyen energiától komolyan megéri. Tetszetős dizájn, de sajnos ugye hát a megszokott tutti frutti illat csapta meg az orromat, amikor ugye megszagoltam. De annyi pozitívuma van, hogy 32 mg koffein tartalmaz, tehát pörgetni fog. És hát nincs is hátra. Tőlem a Hunter Energy, vagy Energy Hunter kap egy, hát 6 pontot. Köszönöm szépen a figyelmet, minden info a leírásban, és hát annyi pozitívumot szeretnék még mondani, Rajnak és Dávidnak hatalmas gratula, ugyanis neki köszönhetően rendítik fel a csatornát, illetve a csatorna hírnevét is. Elméletileg hotkey tesztett volna így Valentin nap alkalmából, de aki küldött volna csomagot, Energy Shop, the best energy drink shop in Germany, az nem tudta időben elküldeni, de annyit viszont ígérek, hogy Rockstar teszt lesz, meg Monster, meg Relentless, lesz egy pár teszt német energiaitalból. Sziasztok! Én Kisrajci vagyok. Én Roland vagyok. Én pedig David volnék. Iratkozzatok fel a csatornánkra itt, Vagy lájkoljátok Facebook oldalunkat itt, Vagy nézzetek a weboldalunkra itt. na, ezek voltunk mi. Ez pedig egy újabb KVCC X VIP Energy Drink Collection videóteszt volt. Sziasztok! Let's make a night.